heti június 26-a van, vagy 27-25, fogalmam sincs, és egy videót szeretnénk szemléltetni, hogy az Amerikai Egyesült Államokban lévő tejek minősége mennyire okádó. Szarsági sorrendben vannak téve, ez a rizsmilk, botrány, és tényleg szerintem ez a leghányadékabb. És most mutatom, hogy néz ki. Atya úristen. Jó, szerintem ebből elég is volt az olyan botrány. Ez volt a legszarabb. Ezek a skim milket. A skim milk, a fat free, amivel kezdtem, ez volt az első, amit tavaly ittam. Fú, ez nagyon rossz. Mikor még tejszűz voltál. Hát ez Ez is nagyon szar. Ez kicsit jobb, az 1%-os zsírtartalommal rendelkező tej 12 g cukorral rendelkezik. Azt nézzük meg, hogy az a tején az biciklizik? Tehát úgy, hogy ez vállalják. Ez ki lett találva. Azt vállalják. Ez egy lehelletnyivel jobb minőség. De azért... Úristen. Hát annyira se, hát... De ezek... Élet, hogy amikor öntöm, bizonyos részeim fehér, bizonyos részeim meg ilyen sötét. Jobban megnézed, ezzel festeni lehet. Ezzel festeni biztosan lehet. Na, inkább ez az, amit a Péterrel fogyasztottunk ebédre, ez egy boxolótehén található. Továbbra is nagyon sportosak. Jó, igen, nézzük. Ez a viszonylag jó tej, 2%-os. Hát mondjuk ez is kb. Ugyanolyan, hát ez valamennyire hasonlít az otthoni tejre, de azért bődületesen nagy a különbség, és... De várjál, azt még meg akarom inni. A futballista. A futballista? Hát nem véletlenül. Ezeken a területeken mutatom, hogy 22 g cukort találhatom egy cupban, ami azt jelenti, hogy ez egy bő másfél evőkalória. És itt jön most. Hagyjál benne. Oda né. Hát ez tök jól néz ki. Ugye? Na, meg nem kóstolnám. Ennyi. Oda pont egy adios jellel búcsúzunk. Adios.